Na nézzük ezt, hogy kell kiolvasni. Szappannal főzni. Cook it soapnake. Cook it soapnake. Cook it soapnake. Cook it soapnake. Akkor mi a fa? Na és milyen magas vagy? Hát 170 vagyok. 170! Szóban nem állok egy ilyen kis gyerekkel. Tuti még odalent is kicsi neki. Na és te hány kiló vagy? Micsoda? Hogy mersz ilyet kérdezni egy nőtől? Te proli, te csicska! Minek képzeled magad? Megsérted a testem? Te nőgyűlölő kis senkiházi! Szívem! Gyere találkozni az új barátommal! Jaj, anya, nem most játszok! Mi a helyzet, mester? Ó, nem szereted, hogyha így hívnak? Mi lenne, hogyha úgy szólítanak, hogy dupla punci 69? Te ismered a felhasználó? Mi játszottunk együtt? Biza-biza, egy cségró mérkőzés, még 10 évvel ezelőtt. AVP-vel felbelőttél, és azt mondtad, hogy kapjon be. Én meg azt mondtam, hogy meg fogom húzni az anyád. De te nem vitted el. De nézd csak rám. Itt vagyok. Halló, igen? A házadban vagyok. Oké. Halló? Hey, miért nyomsz ki, hogyha felhívlak? Beszélni akarok. De hogyha itt vagy a házba, akkor gyere ide és beszélgessünk. Itt vagyok a szekrényedben. Ó, szóval meleg vagy? Jaj, semmi gond. Hát a tesóm is az, nincs az a semmi baj. Nem, akkor szólj már, nem vagyok meleg. Itt vagyok a szekrényedben. Micsoda? Hol vagy? Hogy letszed ütődött barom? Most mondtam, itt vagyok a szekrény. Apuka, mi van ember? Azt mondják a faluba, hogy te kokkot árulsz az utcán. Ó, menj el, sok mindent mondnak. Na jó van akkor. Én nem is tudom az embereknek, hogy van erre pénze. 1 grammét kiadni 100 euró, 120. Micsoda? 120 a grammja, csak ha nagyobb tételbe veszed, akkor 100. Apuka. Hú, nézd már azt a balféket! Haha, még a tolla is kifogyott, nem ír, haha! Nézzetek már rá, mekkora lúzer! Rá se ráncs, haver. Nekem van egy plusz, odaadom. Tessék. Kösz. Holnap ne gyere suliba. Micsoda? Azt mondtam, hogy jobb lenne, hogyha holnap nem jönnél suliba. Jelents beteget, hogy valami. Oké. Gyerekek, hallgassuk meg a következő sorokat. Ülj rá az arcomra, hattogj rajtam csattogva. Nos, mire gondolhatott itt a szerző? A gyere ülj rá az arcomra a végső elkeseredése azt jelképezi, hogy már elvetné hitvány életét, öngyilkos szeretne lenni. Mi van? Pattogj rajtam csattogva. Ez azt jelenti, hogy alázd meg holttestem, hiszen nyomorú életem volt. Tanár úr, mi a fasz? Szerintem nem jelent szart sem. Na de Gabika, tiszteld a költőt. Mi az, hogy öngyilkosság meg hitvány élet? Szerintem egy hülye sóra, aminek semmi értelme nincs. Mi az, hogy pattog rajtam csattogva. Apuka! Mi van ám, mit bőgsz? Véletlenül elküldtem egy pucérképet a matek tanárnőnek. Mi? A 27 évesnek, akinek nagy begyei vannak? Igen. Azt a 7 szentséges orgonasípon nevelkedett megyfal fütyülő rézagyalát, Gabika. Mi az? Ő írta? Igen, küldött egy képet. Mi? Milyen képet? Nyissza meg! Oké. Na mi az? Mi az? Visszaküldött egy pucérképet.